Amikor gyerek voltam, éltem egy bérelt kétszintes ház. Mind a szüleim dolgoztak. Így sokszor voltam egyedül, amikor jöttem haza az iskolából. Egyik kora este. Amikor hazajöttem, a ház még sötét volt. Kiáltottam, anya, és egy hangot hallottam mondani, hogy jes, az emeletre. Felhívtam anyukámat újra, és újra kapott ugyanaz jes. Válasz. Úgy éreztem, ő hív vissza rám, és felmászott a lépcsőn. Amikor elérte az első emeleti, hívtam még egyszer. És a hang jes jött a legtávolabbi szobából. Úgy éreztem, a két nyugtalan. De erős késztetést éreztem, hogy anyám, és elindult a szoba felé. De ahogy voltam, hogy nyissa ki az ajtót a szobába, hallottam, a bejárati ajtót nyitott földszintli, és anyám jön. Kezében egy nagy bevásárlótáska. Drágám, itthon vagy? Anyám hívott egy vidám hang. Meghallgatása hangját éreztem magam jobban, és én azonnal visszafordult, hogy menj le egyszerre. De előtte volt egy gyors pillantás a szoba felé. Miközben néztem a lépcső tetején. Az ajtó lassan kinyílt, a szoba egy repedés. Egy rövid pillanatra láttam valami furcsa benne. Egy sápadt arc merett rám.